Ahogy a korábbi oktatásmódszertan esetében, ebben az esetben is játékos rávezetéssel indítjuk az adott technikai elemmel való ismerkedést. Az előzőekben említett fogójáték ebben az esetben dinamikai összetevőkkel variálva szintén hatékony gyakorlattá formálható az átadás-átvétel hangsúlyozása szempontjából. Jelen esetben a labda a ház, tehát a fogók nem foghatják meg azt a játékost, akinél a labda van. Érdemes kiegészítő szabályokat hozni annak érdekében, hogy a gyakorlat folyamatos és gördülékeny legyen. Például a fogók nem várhatják meg, amíg a labdát a játékos elpasszolja. Továbbá a labdát kötelező labdavezetéssel vezetni nem állhat meg a labda. A menekülő társak labdával történő összjátékkal tudják egymást segíteni a fogójátékosokkal szemben. Ugyanezen elvek mentén levegőben történő átadásokkal is végezhető a gyakorlat. Abban az esetben, ha az a cél, hogy a levegőben történő átadásokra találjunk játékos rávezető gyakorlatot, akkor a következő játékos forma is megfelelő lehet. Akinél a labda van, az a fogó. Azzal tudja megfogni a társait, ha ráemeli a labdát csípő vonala alatt. Ezzel csökkenti az esetleges kialakuló baleset veszélyek lehetőségeit. Kiegészítő szabályként hozható például, hogy akiről kimegy a köríven kívülre a labda, az valamilyen feladatot követően térhet vissza a játékba aktívan. Ezzel csökkenthető a terület határain álló passzívabb játékosok szerepe, hiszen ha onnan róluk pattan ki a labda, már is ők kerülnek ebbe a helyzetbe. Alapszinten első lépésként az átadást álló labdával gyakoroltatjuk álló helyzetben. Támaszkodó láb 1,5-2 lábfejre a labda mellett, a rugóláb enyhén hajlított térben kifordított belsővel találkozik a labdával. Az érkező labdát először talppal vesszük át, hisz ez, mint a legnagyobb felület biztosítja a pontos, egyszerű kivitelezést. Mindezek után hangsúlyozzuk a belsővel történő átvételt, hogy hogyan kísérje a test mellé belsővel a labdát, illetve fékezze-e annak mozgását. Következő lépcsőfokként említhető a mozgó labdának a rúgása, hiszen ebben az esetben már valamilyen szempontból alkalmazkodnia kell a rugó játékosnak a mozgásával a labda mozgásához. Ebben az esetben a játékos többször is érintheti a labdát, mielőtt azt passzolja a társának. A két érintővel történő kivitelezés esetében a hangsúly az irányba történő átvételen, vagy másként fogalmazva az első érintés fontosságán alapul. Például a bal belsővel történő átvétel jobb belsővel történő átadás esetében a bal lábbal már úgy veszi át a játékos a labdát, hogy az előkészítse az átadást. Legyen az csak azonos lábbal történő átvétel és átadás, vagy váltott lábbal végzett kivitelezés. Itt is, mint minden más esetben törekednünk kell a lábfej különböző részeivel történő gyakorlásra. Mindkét lábbal 50-50%-ban azonos idő és energia ráfordítással. Az átadás átvétel esetében a külsővel történő átvétel, vagy akár a külsővel történő átadás is szerephez kell, hogy jusson. A külsővel történő átvételnél fontos szempont, hogy a játékos ne forduljon ki a labda irányából, pusztán a bokáját, lábfejét fordítsa ki, ahhoz, hogy át tudja venni a labdát külsővel. Mindaddig törekedjen a külsővel történő átvételre a játékos, amíg a középső tengelyén nem halad túl a labda, hiszen a keresztbe rakott lábbal történő külsővel átvétel már nem optimális kivitelezést okoz.
azonos láb külsőjével azonos láb irányába kifelé vegye át a labdát. Ha a középső tengelyén túlhalad a labda, az már a másik láb belsője vagy külsőjével oldható meg, így elkerülve a rossz beidegződéseket. Itt is, mint minden más esetben, az átvételt követően a labda a test előtt mellett helyezkedjen el a rugás pillanatában. Hiszen ebben az esetben is rossz technikai kivitelezés, ha a játékos saját maga alól rúgja meg a labdát. A külsővel történő átadás esetében határozott ostorszerű rúgással rúgja meg a játékos külsővel a labdát, kerüljük a tolómozdulatot ebben az esetben is. Fontos továbbá megemlíteni, hogy az átadásoknál is hívjuk fel a játékosok figyelmét arra, hogy arra a lábra, illetve oldalra passzolják a társnak a labdát, amelyik lábbal azt át kell, hogy vegyék. Azaz legyen ebben az esetben is célzott átadásra törekvés. A következő lépcsőfok, amikor már nem állva várjuk a labdát, hanem lépünk felé, illetve mozgásban találkozunk a labdával, hiszen ez összetettségéből adódóan már nehezebb kivitelezést feltételez. Átadás átvétel két érintővel bójára. Ebben az esetben hangsúlyozott az irányba történő átvétel, hiszen a bója vagy karó szimbolizálja az ellenfelet is ebben az esetben. Ezáltal a játékosok helyezkedése az átvétel előtt és az átvétel után is fontos szemponttá válik. Az egy érintővel végzett átadások esetében fontos az egyenletes erőközlés a labdával. Az előre-hátra történő mozgásban a pálya vonalai is segítségünkre lehetnek. Az ívelés gyakorlásánál is a lapszinten állított labdával kezdjük el a gyakorlást. A kiinduló pozíció a belsőre történő átadáshoz képest kissé oldalról történik, azért, hogy a lendítő lábbal könnyebb legyen a lábfejet bevésni a labda és a talaj közé. Az érkező labdát törekedjünk a tanult módon a lábfej vagy a test különböző részeivel átvenni. Lábfej különböző részein túlmenően a test különböző részeivel történő átvételeket is gyakoroltatni kell. Jelen esetben a combbal történő átvételnél egyszerű rávezető gyakorlatot alkalmazunk az érintkezési felület kialakítása érdekében. Oktatásmódszertani szempontból az egyszerűbbtől a bonyolultabb irányba először az saját magunknak dobott labda, majd következő lépcsőfokként a társ által dobott labda következik. Korosztálytól és előképzettségtől függően ez a típusú gyakorlat dinamikusabbá tehető a helyben futás ritmusváltásával. Korábbiakban említett tematika alapján először az önmagunknak dobott labdával a legegyszerűbb az érintkezési felület kialakítása. Az érintkezési felület alapszinten a kulcscsont alatt, illetve a szedcsont felső részével történik.
A mellel történő átvétel esetében két típust különböztethetünk meg. Az egyik esetben a labda átvételekor kiemeljük a labdát, a másik esetben akár be is sodorhatjuk a test és a lábak elé. Következő lépcsőfokként említhető a társ által kétkezes alsóval dobott labda átvétele mellel, majd azt a lábfej különböző részeivel történő visszapassz követi. A korábbiakban a combnál említett kivitelezési forma itt is érvényesül. A teljes csőddel történő rugás oktatásának módszertani megközelítése eltér a korábbiakban említett tematikáktól, ugyanis ez az egyetlen technikai elem a rugások között, amelyet nem földről kezdünk el oktatni a balesetveszély elkerülése végett. Önmagunknak dobott labdát pattanást követően teljes csőddel történő rugással juttatjuk át a társunknak. A rugó mozdulatot akkor kezdjük el, amikor a labda a pattanást követően a legmagasabb pontból elindul lefelé. A comb, illetve a lábszár nem emelkedik a talajjal párhuzamos sík fölé. Továbbá a lábfej sem emelkedik a rugás pillanatában a térdvonala fölé. A boka helyzetéről kiváló visszajelzést ad a labda mozgása, amely ebben az esetben vagy áll a levegőben, vagy előrefele forog. Abban az esetben, ha a labda visszafele pörög, a lábfej túlságosan pipáló helyzetben volt. A labda síkban mozog a társ irányába, nem szükséges a labdának a test méreténél magasabbra emelkednie. Optimális síkban közlekedik a labda abban az esetben, amikor kvázi zsinóron húzzák a társ fejének magasságában a labdát. A következő fokozatként pattanás nélkül kapásból lehet rúgni a labdát, ezzel csökkentve a rákészülés idejét, esetlegesen nehezíteni a gyakorlatot. A bójáról történő rugás átmenetet képez a levegőben, illetve a talajról történő rugás között, előkészítve az optimális lábfejhelyzetet a teljes csőddel történő rugáshoz. Mindezek után már bátran gyakoroltathatjuk a játékosokkal a talajról történő teljes csőddel, vagy más névvel rüszttel végzett rugást. A tiszta technikai kivitelezéseket követően különböző alakzatokba illesztve is gyakoroltathatjuk a játékosokkal az átadásokat, illetve az átvételeket. A bójától történő mozgástól függően a lábfej különböző részeivel történhetnek a fordulások a képzeletbeli ellenfélről, akár belsővel vagy külsővel kifelé. Óramutató járásával megegyező irányba történő haladás esetében a bal belsővel vagy jobb külsővel optimális a lefordulás a jobb váll irányába.
az óramutató járásával ellentétes irányba pedig ezt a fajta kivitelezést jobb belsővel vagy bal külsővel alkalmazhatjuk. Pieces is a form of art. I'm never gonna look back, cause damn I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change, slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. A bójáktól történő elmozgást különböző irányokba is gyakorolhatjuk, hiszen a játék, illetve az ellenfél helyzetétől függően ez különböző szituációkban történhet. Abban az esetben, ha nem a labda felé mozgunk, hanem például oldalra nyitunk, bekísérhetjük a labdát a távolabbi láb belsejéhez, és azzal irányba vehetjük át azt. Ezt megelőzően megtévesztő mozdulattal is nehezíthetjük a gyakorlat kivitelezését. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say
Abban az esetben, ha a technikai elemeket már legalább finom koordinációs szinten képesek alkalmazni, már lehetséges az adott technikai elemet kondicionális jelleggel hasznosítani. Jelen esetben a levegőben történő átadás-átvételt kondicionális képességfejlesztés jelleggel alkalmazzuk. Az átvételt követően sprintben közlekedik a játékos a következő társhoz, aki merre vagy combra adja neki a labdát. A játékos közvetlenül mellette lévő emberhez nem mehet labdát kérni, körbe nem futhat, ezáltal sok kitámasztás irányváltoztatással színesíthetjük a gyakorlatot. A terhelés-pihenés arányának szempontjából intervall módszer esetében, ha hosszabb ideig gyakoroltatjuk, rövidebb pihenőidőkkel, akkor az állóképesség, ha rövidebb ideig végeztetjük a gyakorlatot hosszabb pihenőidőkkel, akkor a gyorsaságfejlesztés irányába billenthetjük a gyakorlat hangsúlyát.